Good afternoon, my name is Peter Groove from Biodynamic in Germany. I'd like to introduce to you the Headzone Pro XT system, which is a professional 5.1 monitoring headphone system. It's all based on this unit here, which has everything inside of it. It's connected to a Mac or PC through FireWire, simply to change the settings through the software. You can change basically everything in the unit with the software, but you can also use the unit standalone without a Mac or a PC. You just need a Mac or PC to change those settings. It works due to a DSP, which changes the sound basically. It's a virtual room which we create in the unit using the DSP. We create 6 virtual loudspeakers, so 5 loudspeakers through the room and 1 subwoofer. And you can simply change the room size, you can change the distance to the loudspeakers, you can change the ambience of the room you're in, the virtual room you're in. You can change the angles of the loudspeakers, so you can move these ones around. We have an equalizer in the software, so you can adjust the sound of the headphone for the monitoring purposes. You can change the volume of every single channel we have. You can mute every single channel. You can solo every single channel. Here you can also see the talkback input, which is for intercom. So you connect the intercom to the headphone unit to be able to hear the producer. Then we have a control status tab where you can change the inputs, which you can also change on the front panel. You can change, you can bypass the whole processing, so you only have normal standard stereo. You can bypass the head tracking feature, which I will explain in a minute. You can bypass or activate the limiter, which is inside the unit, and you can activate the ducking function for the intercom. So it ducks the normal channel in case an intercom signal comes in. We also have here the head tracking visualization, which you can see here. If you have the headphone on my head, I can turn my head, and it turns with it. This makes sure that the image of the sound stays the same while I move my head. Same thing you have with loudspeakers. If you move your head, the loudspeakers stay where they are. It's the same what happens with the head tracking. If I move my head, the virtual loudspeakers will stay at the screen. Then we have the ear pattern, which is a very interesting system. It measures the output signal of the headphone, and due to the 85 decibels over 8 hours, it shows you how many % of your daily usage you have. So if you already listen to 85 decibels over 8 hours, this bar would be full. Yeah. So that in case I listen to 85 decibels, it takes 8 hours. If I listen to 88 decibels, which is 3 decibels more, it will take only 4 hours to fill up. Yeah. So every 3 decibels, halves the time you can listen to it. Yeah. Riporter Sándor vagyok, a Basis Kft. Ügyvezetője, és örömmel tájékoztatok mindenkit, hogy a Basis Kft. Idén ünnepli a 20. évfordulóját. 20 éve vagyunk a magyar piacon. Mindenki, vagy sokan ismernek bennünket a Pioneer képviselőjeként, de ugyanúgy a Neutrik képviselőként, és közel egy éve a Bayer Dynamicot is képviseljük Magyarországon. Ezen kívül több mint 10 éve a Behringert. Szerintem kevesen vannak, akik még nem használtak Behringer terméket, és remélem, hogy a jövőben egyre többen fognak. Valamint a Cordial termékek is hozzánk tartoznak, és a jövőben néhány meglepetéssel fogunk szolgálni a mikrofon, illetve a hangosítás, a profi színpadi és koncert hangosítás területén line array rendszereknél. No és a Bose
nem is említettem eddig, hát a Bose profi és szórakoztató elektronikai termékeit is képviseljük. Érdekessége a cégünknek az is, hogy egyedüliként 3 országban vagyunk jelen, majdnem ugyanazzal a portfólióval, Magyarországon kívül Csehországban és Szlovákiában is, és ugyanaz, megosztjuk egymás közt a tapasztalatokat, és ez nagyon sok előnyt jelent a felhasználóink és ügyfeleink számára is, mert már tudunk referenciákkal szolgálni hasonló projektekben. A Neutrik a Basis termékei között már nagyon régen jelen van, 19 éve képviseljük 3 országban, mi vagyunk a legnagyobb közép-európai disztribútora a Neutriknak, és itt most éppen a Cordial standján állunk, ahol a Neutrik és a Cordial termékei találkoznak egymással. Ez 2 csúcsminőségű német, illetve svájci termék. Nagyon fontos az, hogy zenészek, illetve profi hangosítók első osztályú termékeket használnak, csak hogyha valaki rálép egy csatlakozóra, ami nem jó minőségű, akkor esetleg eltörhet a kapcsolat, az összekötetés nem jó, kontakthibás lehet egy termék. Tehát itt már tudják a profik, hogy rossz helyen spórolnak, hogyha nem első osztályú terméket, Neutrikot és például Cordialt vásárolnak. Ez az legújabb terméke a Cordialnak, egy olyan szerelt kábel, ami a ProLine szériából való, ilyen vasaló kábellel van ellátva, ami igen ellenálló képes, és természetesen Neutrik csatlakozókkal. Cordial szerelt kábel egyébként megtalálhatók ezeken a diszpléjeken, a jó zenészboltokban, a címeket pedig a basis.hu weboldalon meg lehet találni, és a dobon lévő kábelek szintén rendelhetők és saját szereléssel elláthatók. Ez pedig a Bayer Dynamicnak a legújabb csúcs modellje, a T1. Ezt tartják a legjobb audiofil fejhallgatónak ma a piacon. Az a különlegessége, hogy egy olyan hangszórót fejlesztettek, aminek a jelenleg elérhető legmagasabb mágneses ereje van, mágneses tere van. 1 Teslánál magasabb ez az érték, és ezért is nevezték T1-nek ezt a fejhallgatót. A fejhallgató már Magyarországon kapható, vagy egy előerősítővel, vagy egy előerősítő nélkül. A speciális fejhallgató előerősítő még kiemeli ennek a Bayer Dynamic fejhallgatónak az erényét, vagy erényeit kiemeli, és viszont használható azért anélkül is. Az ára, most hirtelen euróban tudom megmondani, az ára az durván 900 euró, és az előerősítőnek kb. 1000 euró, nyilván át kell számolni forintra, tehát körülbelül az az árkategória. Tehát ez egy csúcskategória, van ennél egyébként drágább fejhallgató is, ami sokak szerint nem éri el ezt a minőséget.